Költségvetési csalás gyanúja a Magyarországi Romák Országos Önkormányzatánál. A Nemzeti Adó és Vámhivatal költségvetési csalás és egyéb bűncselekmények gyanújával folytat eljárást a Magyarországi Romák Országos Önkormányzatának elnöke, Aba Horváth István ellen, derült ki Polt Péter legfőbb ügyész válaszából, a Momentum alelnökének írásbeli kérdésére. Az ügyben eddig 12 személyt gyanúsítottak meg. Lőcsei szerint a kormány jelentős összegekkel támogatta az MRO működését, valamint 1,4 milliárd forintot biztosított adósságrendezésre. Emellett felidézte a korábbi Híd a semmibe programot is, amelyet Farkas Flórián vezetett, és amelyet végül az állam 1,3 milliárd forintos támogatással mentett meg a bírósági eljárástól. A Momentum politikusa úgy véli, hogy a kormány célzott támogatásai és a nemzetiségi politika finanszírozása elsősorban a Fideszhez köthető szereplőket segítik. Példaként említette, hogy a CIKÖZ kampányát milliárdos nagyságrendű forrással támogatták, majd az eredmények elismeréseként Sztojka Attila államtitkári pozíciót kapott. A kormány részéről egyelőre nem érkezett hivatalos reakció az ügyben.